Hozzák a pénzt, én is boldog, ők is boldog. Észszerű az egész. Na de. Kasszás pók. Óriási. Elefántokkal táplálkozik? Ezért már elefántot nem látunk. Amúgy. Kicsi a test, hosszak a lábak. Méreg, nagyon erős, amit tartalmaz, de annyira pici a csáprágó, hogy nem tudja bejuttatni a szervezetbe. Úgyhogy ettől nem félünk. Na de. Eretnek pók. Ő már komolyabb. Be fog ásni a talaj alá, csinálj egyféle födelet, majd, mikor az áldozat közel van, kijön, elkapja, visszamegy picit kajál, belákol téged Facebookon, igen, utána megy tovább. Igen. Ő az, aki veszélyesebb már ránk is, farkaspók. Mert, ha megmar valakit, kézen vagy lábon teszi végtagokon, és ez, ha megtörtént, akkor innentől le fogunk bénulni azon a részen. Megmarja a lábacskáig. El lesz bénulva pár óra. Jön a medve. Fiúk, félraszta. Nagyon laza. Vipera, igen? Tőle félünk. Mert ha valakit megmar, és Isten őriz, nem kapnak időben ellenanyagot, és biztos vagyok, hogy nem kapnak, akkor jövünk mi. Hozzuk a deszkát, szöget, kalapácsot, bibliát, berendezzük. Elkapták a legmorbidabb idegenvezetőt, úgyhogy ma csak hülyeséget hallanak tőlem. Nem baj. De, igen, itt van mása, igen? Miciné. Igen, Miciné, ha itt van, akkor nem biztos, hogy baj van, de legtöbbször a bocsai is ott vannak közelben. És a bocsok, Mici mackóik, elkezdtek mászkálni, és mi tegyük fel, a kettő között vagyunk. Akkor nincs már az, hogy cuki meg Facebook, meg fotózzuk a macit, igen? Van 5 opciónk. Ebből 4 halálos. Igen. Az utolsó sem biztos, csak szeretek szövegelni. Első, szaladjunk. Hogyha nem érintik meg az 50-60 km-es sebességet, igen, per óra, nem futunk. Második, mászunk fára. De kegyetlen a természet, igen. Elsütőtől csak törpefenyők vannak, úgyhogy kizárva. Harmadik, tegyünk halottat. Mackó oda fog jönni, megszagol. Ha ez nem elég ahhoz, hogy szívinfarktot kapjanak, akkor 3 dologtól függ az életük. Ha bocsai voltak, ha élelmet védelmezett, vagy vérmedve volt. A vérmedve az azt jelenti, hogy már egyszer evette embert, igen? Vannak vérmókusaink is, ők nagyon vannak. Akkor ő komolyabban fogja ellenőrizni. Oda jön, 8-10 centis ilyen szexi karma van, és nem tud behúzni. Ezzel lazán így igazítsa a sminket, majd mikor készen van, és a remek mű, akkor tovább megy. Ez azt jelenti, hogy nem lesz nyitott koporsós temetés, igen? A negyedik. Dobjuk szembe kakival. Tiszta, ugye? Mire lehajolnak, meg lesz úgy, hogy nem kell félni volna, jó? Tiszta. Akkor, most viccet félretéve, ha Maci távol van, 300-400 méter, kell beszélni hangosan, kiabálni, sikítani, ordibálni. Nők előny, férfiak szívás. De beépített közönségük nevetnek. De ha Maci, vagyis, most magamban ez egy. Igen, sikítást nem maradtunk el. Nők sikítanak. Mi tudunk szaladni, igen? Ott hagyjuk a nőket ordibáljanak. Nők a túrát. Megha, a macik közelben vannak, önök lazán egyenként fordulnak vissza. Nem szaladunk, nem futunk, nem kiabálunk, nem történik semmi. Az idegenvezető hátul kell maradjon. Halljon meg ő, igen? Amikor kiértek, akkor megyek én is. Ha közben változik valami, akkor olyan leszek, mint az olasz hajókapitány. Először ugrok ki a hajóból, jó? Nincsen gond. Amúgy. Hallották, mikor keresztény magyarországi csapat jött a Mohosba és szembe ment a Maciba? A vezetők gondolkodott, mit csináljon. Egyszer csak letérdelt, összerakta a kezeit és elkezdett imádkozni. Jó uram, adj keresztény gondolatokat a medvének. Ami történik? Mackó is letérdel, összerakja a mancsait, és elkezdi mondani. Jöjj el Jézus, légy vendégünk, amit adtál áldni. Tiszta, ugye? Haladunk tovább.